Ott hagytuk abba a tavalyi szekszárdi strandöplabda bajnokságról szóló tudósításunkat, hogy köszönhetően a körülményeknek, a motiváló versenyrendszernek kinőtte előbb a várost, aztán a megyét is ez a rendezvénysorozat. És eme tény a 2019-es háromfordulós bajnokság nyitányánál is örömteli módon felfedezhető volt. Hál' Isten, hogy most már évek óta együtt dolgozunk itt a szekszárdi stranddal, meg a szekszárdi non-profit Kft-vel, és nagyon sok mindenben támogatnak. Környékbeli vállalkozók is adnak díjakat, ezért nagyon sok ajándékot tudok kiasztani a végén. Csinálok A kategóriát, B kategóriát, és majdnem mindenki ajándéka fog távozni. A játék lehetősége az azonos tudásúak elleni színvonalas, több mérkőzésből álló küzdelem miatt jönnek már Dél-Dunántúrról is, megérintve Bács megyét, és most már Pest környékéről is van rendszeresen érkező. A tavalyról jól ismert kiskunfélegyházi páros például hozott magával egy dabasi illetőségi játékost, aki Orgoványi barátnőjével alkotott a strandöplabdában is egy jó páros. Adott volt mindkettőiknél persze a teremröplabdás múlt. Táborfalva volt az összekötő kapocs kettőjük között, így is, úgy is. Van egy köztes város, Táborfalva, és akkor én oda kerültem Táborfalva pár edzésre, és akkor onnan Táborfalvaról ismerték az Orgoványiakat, és akkor így ismerkedtem én meg velük. Így jött az, hogy mi átjárunk, ők át szoktak jönni edzésre falvára, meg átmegyünk hozzájuk Orgoványra, hogyha nincsenek, meg kisegítjük egymást. Strandröplabdában komoly versenyen itt Szekszárdon debütáltak. Van egy páros, a Kuruc-Tomi Felföldi Edina páros, ők voltak tavaly is, és ők mondták azt, hogy hogy idén akkor jöjjünk el mi is, aha, hogy próbáljuk ki, hogy milyen. Felsőházasok lettünk. Nekünk már sikerélmény ahhoz képest, hogy először álltunk össze így, mert egy-két edzést játszottunk otthon, aztán ennyi volt a pómokon, aztán ennyi volt a tapasztalat, az összedolgozás. A szekszárdi immáron regionális bajnokság azért is vonzó, mert maximálisan kiszolgálja az igényeket, nem csak engedi például, hanem ösztönzi is a három főből álló csapatokat. És ez a felállás a kezdőket is jobban vonza. A röplabdát a főszervező, testnevelő Hercik Gábor jóvoltából nemrégen elsajátító szekszárdi illetőségű tolnai gimnazisták is 4 játékossal jöttek, 3 mindig a pályán volt, egy pedig várt a bevetésre. Szerintünk ez sokkal keményebb, mert itt ugye maximum 2 vagy 3 lehetünk, homokon játszunk, és szerintünk ez nehezebb. Érdekes, sokszínű generációk harcát is produkálja a szekszárdi strandröplabda torna, ami immáron regionális bajnoksággá terebélyesedett, és 2 forduló még biztosan hátra van belőle az idei szezonban.